A koronavírus járvány legyőzéséhez a magyarok 50-60%-át kellene beoltatni, ám ha ezt az arányt nem tudjuk elérni, akkor elképzelhető, hogy a vírus sokáig az életünk része lesz. Nem fogjuk tudni eltüntetni a föld színéről, mint ahogy az influenzát sem tudtuk, hiába van ellene védőoltás, mondja Szlávik János infektológus, a Dél-Pesti Centrum Kórház Országos Hematológiai és Infektológiai Intézet osztályvezető főorvosa. Mindez az elérhető védőoltás mennyiségétől és az oltási hajlandóságtól is függ. Szlávik János kifejtette, a koronavírus elleni Pfizer védőoltásnak hasonló mellékhatásai vannak, mint bármelyik másik Magyarországon elérhető vakcinának. Ezek között említette az oltás helyén kialakult pirosságot, izomlázat, esetleg egy kis fejfájást. Azt mondja, ezen védőoltások engedélyeztetését komoly kutatások előzték meg, nem most kezdték el ezeket kifejleszteni. Magyarországon rendelkezésünkre áll ugye a Pfizer-BioNTech vakcina, ezt kb. 15-20 éve kutatják, tehát ezt is nehéz elképzelni, hogy valaki komolyan gondolja azt, hogy ezt az oltóanyagot, ezt idén, vagy tavaly január-februárban kezdték el kutatni. Ezek régi, jól megszokott technikáknak a következményei, és hasonlóképpen van ez az angol oltóanyaggal, az orosszal és a kínaival is. Tehát ezek azért nagyon komoly kutatási előzményei vannak, ráadásul ki vannak próbálva, és a próbák alapján kiderült, hogy biztonságosak és hatékonyak. Szlávik János azt mondja, az első oltásokat már lassan egy éve megkapták az emberek a világ számos részén, így ha komolyabb tüneteket okoznának, az már kiderült volna. Jó magam is beoltattam magamat, és annyi, hogy egy icipicit izomláz volt a bal karomban egy napig, ez volt a mellékhatás. Mások is enyhe fájdalomról, burpee-ról panaszkodnak, esetleg egy kicsit álmosabbak lettek, vagy fájt a fejük. Ezek általános mellékhatások, az valamennyi védőoltásnál így van. Semmilyen speciális dolgot nem észlehetünk, és ne felejtsük el, hogy most már több mint 3-4 millió ember van beoltva ezzel a fajta vakcinával. Ha valami súlyos dolog lenne, az már réges-régen kiderült volna. A tervek szerint már a jövő héten megérkezhet hazánkba a Moderna vakcinája, melyből Magyarország közel 1 millió 500 000 adagot kap.